A mai részben vele fogunk foglalkozni. Na most először is, mint intro, hogy mi ő. Ő egy nézőnek a G580-asa, ugye, aki már régóta itt van velem a csatornán, az emlékezhet rá, hogy az első két laptopok egyike volt, amikor még a második évadot ezzel kezdtük el, hogy egy ilyet javítottunk meg, raktunk át egyik házból a másikba. A másik fontos pedig, hogy miért is tartott eddig ez a rész. Van egy ilyen hülye szokásom, hogy nyaralásból hazatérve valahogy mindig lebetegedek. Ez most is megtörtént. Most arra kezd visszatérni a hangom, még kicsikét nehézkesen megy. Igen, a legnagyobb hőségben sikerült megfázni. Iszonyatosan ügyes vagyok. Úgyhogy elnézést, hogy eddig tartott. Tudom, hogy most már lassan 3 hete volt az utolsó rész, és még egy sorsolással is tartozom nektek. Úgyhogy fogjunk is hozzá. Megpróbálok sokat beszélni a folyamat közben, de még jobban el fog menni valószínűleg a hangom, úgyhogy ezért előre is elnézést, de lássunk is hozzá. Igazából csomagba jött a dolog, több dolgot is kaptam a nézőtől. Ennek a laptopnak az a diagnózisa, hogy lassú, és mivel nekem van processzorom, alaplapom, és ott a második évadban teszteltük is pontosan ezt a gépet egy i7-es processzorral teljesen használható. Úgyhogy a cél az, hogy felgyorsítsuk, úgyhogy nézzük is meg, hogy jelenleg mi van benne. Ez fura, de jelenleg nem kap feszültséget. Bekapcsolása semmi nem történik, megnézzük a tápot. Itt van feszültség, tehát a töltő, jó. Most a néző szerint ez a laptop működött, amikor nekem el lett küldve. Nézzük meg, hát az akkumulátorral van baja. Ezeknél szeret az akkumulátor miatt érdekeseket művelni alatt. Semmi. Így sem. Úgy néz ki, hogy ez egy kicsikét komplikáltabb lesz, mint egy sima processzorcsere, vagy egy gyorsítás. Úgyhogy szedjük is szét. Amint szét van szedve, szeretném ugyanígy megmérni, hogy az alaplap kap egyáltalán feszültséget. Ezeknél a laptopoknál volt gond a tápcsatlakozóval is, az egyik előzőnél is küzdöttem hasonló problémával. Úgyhogy ezt is megnézzük, lehet, hogy csak ennyi a probléma. De minden esetre van csere alaplapom, úgyhogy pikpak ki tudjuk pattintani. Látom, eléggé ki van kittelve amúgy a gép. Most egy-két csavart közben már kiszedtem, csak hogy egy picit felgyorsítsuk a folyamatot, nem annyira nem... Hát itt nincs is csavar. Mivel annyira nincs a hangom, ezért nem akartam túlságosan sok időt tölteni a szétszereléssel. Neki is akar jönni? Szuper. Mindegy, ezeket kibányászom, inkább nem is mutatom. Kicsikét már előrébb haladtam, hogy biztosan menjek, mert csak valami ki volt húzva, és azért nem kapcsolt be a gép, de valójában probléma van vele tényleg.
Egy ilyet amúgy, amit megjavítottunk, ezt el is adtam ha jól emlékszem, egy egyetemista diák vette meg végül tőlem, és szerintem azóta is használják. Egész jó kis laptop még a mai napig. Na most ide rakok egy papírt, mert az előző videóban elég sokat villantottam. Sajnos, hát megmutatom, 32 fok van. A tetőtérben, és nem tudom mennyire látszik, de retkes meleg van itt fent. Keresünk egy feldelési pontot, és utána megnézzük, hogy van a feszültség jelen, ahol kell. Feldelési pont, általában külseje USB dugóknak, vagy magának a háznak fém részen. Az USB dugók általában a külseje. Tehát itt jön be maga a fesz, és ez a 4 csatlakozási pontja a lapon. És jelen van a 20 volt. És nem tudom mennyire lehet látni. Tehát itt nézzük ezt a 4 pontot. Ott van leforrasztva a lap hátulján a tápcsati, és itt jelen van a 20 volt. Úgyhogy nem tudjuk, hogy miért nem jut a lapig, de azokból a MacBookokból kiindulva, amiket javítottam eddig, és mivel van csere a laplapom, ezt inkább elrakjuk. Ez esetleg, hogyha kéne alkatrészt leforrasztani, vagy valami hasonló, arra tökéletes lesz. De hogy megint a rövidzárat halásszak órákig, napokig egy ilyen amúgy egyszerűen cserélhető lapon szerintem nem éri meg. Úgyhogy ezt csak így cseréljük. Alapvetően jónak tűnik a lap. És tényleg nem tudom, hogy mi lehet a probléma. Így ránézése persze, tehát hogy méregethetném megnézhetnénk, hogy valójában mi okozza a hibát, de még az elem is egybe van. Arra számítottam, hogy hát még ez elfolyt, de nem. Mindegy, kicseréljük a lapot. Na, közben elő is kotortam a cserelapot. Annyi a különbség, hogy ezen van egy dedikált GPU, ő pedig csak CPU, de ő tudom, hogy működik, úgyhogy gyorsan át is cserélem, és megnézzük, hogy ezzel bekapcsol-e. Aztán, ha lesz egy kis időm, akkor ránézek erre a lapra is, hogy miért nem kapcsol be, de a cél az, hogy vissza tudjam juttatni a laptopot a nézőnek. És természetesen ez a rövidebb kábel. Lehetséges, hogy házat is kell cserélnünk. No fene.
Ugye, ez itt a kijelző csatlakozó. Ha hosszabb lenne a kábel, ugye nem lenne semmi baj. Ugye a másik lapon... A másik lapon ez itt... Hoppá, fordítva, bocsánat. Ez itt van. Ez egy elég nagy táv. Jaj. Lehet, hogy mégiscsak meg kell csinálnunk az alaplapot. Nem volt rajta a mai bingo kártyámon, hogy megint csak rövid zárlatot fogok vadászni egy alaplapon, de hát ha egyszer muszáj, akkor muszáj. Először is leszedem a teljes hűtést, megnézzük, hogy tényleg nincs alatt a folyadék. Aztán hát elindulunk, és meglátjuk, hogy mi merre hány óra. És ahogy láttuk, a feszültség itt még jelen van, aztán utána valamerre szépen elkallódik. Remélem ki tudjuk deríteni, ha más nem, akkor közben én azért biztosan tuti rendelek egy másik alaplapot, hogy haladhassunk ezzel is. Azt mondtam, hogy nem fogok nagyon sok időt eltölteni azzal, hogy hajkurászom ezen a lapon a rövid zárlatot, de mégis feltöltöttem ezzel egy jó kis időt, ugyanis nem találtam azonnal gépet, csere alaplapot. De, mit ad Isten? Találtam egyet Pécsen, méghozzá persze hol máshol, mint Winteren. Úgyhogy picikét rosszalkodtam, és a platformon kívül elintéztük a tranzakciót. Személyesen találkoztunk, és ebben a dobozban elméletileg egy G580-as van. Annyira friss még, hogy meg se néztem, úgyhogy nézzük meg együtt. Ha elférnék az asztalon. Na mondjuk ez kemény. Annyit tudok róla, hogy a laptop elméletileg működik. Viszont a zsanér el van törve. Igen, ez eléggé el van törve. Ja. De se baj, ugyanis csak az alaplapra van szükségünk belőle. Úgyhogy... megint villantottam. Úgyhogy elméletileg ez a jó kiosztású alaplap, és az volt a baj az előzővel, hogy nincs rajta DGPU, és ugye ezáltal kisebb volt alap, és maga a kijelzőnek a csatlakozója sokkal messzebb van, és a kábel rövid volt. Úgyhogy őt, hát most gyorsan bekapcsolom, amennyire lehet. Bár képen láttam, hogy működik. Ja. Nekem ennyi elég. Láttam, hogy elindul a Windows. Ennél tovább nem megyünk. Nem tudom, hogy kinek milyen cucca van rajta. Na de. Ne is húzzuk az időt. Hűha. A ház is elég ramaty állapotban van. Nem baj, tényleg csak az alaplap kell. Szegény srác. Nem a legolcsóbb volt ez a laptop. Tehát mondom úgy, hogy a nem működő laptopokat, amik kiderült, hogy végülis működnek, harmad ennyiért vettem általában. Na most szegény srác eléggé ráizgult, hogy működik-e, megnézem ott helyben, tényleg fel van-e töltve, töltse fel, stb. És mondtam neki, szó sincs róla, tényleg csak az alaplap kell, láttam, hogy ramatya állapotban van a laptop, úgyhogy ne aggódjon egy pillanatig sem. De azt mondom, hogy mivel helyben volt,
és ilyen gyorsan át is tudtam venni tőle személyesen, így nagyjából minden forintot megért. Meg hát persze az, hogy visszajuttassunk egy működő laptopot a kedves nézőnknek. Ejha, nincs is a helyén a RAM, alig van lefogatva. Tehát így van a helyén. Érdekes, de működött. Tényleg elég ramaty állapotban van szegény gép, jó poros. És egy SSD van benne. Vajon erről tudott? Lehet, hogy írok neki, ugyanis így, hogy SSD van benne, így már nem is volt annyira drága ez a laptop. És lehet, hogy mondjuk azt mondta, hogy egyáltalán nem ért hozzá, viszont én már nem szeretek senkit átverni, de erről nem volt említés a hirdetésben. $120 gigás boot drive-nak tökéletes. És mit tudom én, egy jó állapotú 120 gigás SSD-t 3-4 ezer forint, úgyhogy vegyük úgy, hogy benne volt az árban. Hogyha sokkal nagyobb lett volna, akkor mindenféleképpen jeleztem volna neki, hogy figyelj, ne haragudjam, úgy egy kicsikét olcsó volt. Oké, nem értesz hozzá, de azért nem nézünk senkit madárnak. Mondom ezt, de vettem Vinteden, nem tudom, hogy megtalálom-e még a hirdetést. Ha megtalálom, akkor most a képernyőre kirakom. Elég érdekes volt, de már csak azért is poénból megvettem egy 2 terás kínai SSD-t. Na most tényleg működik, tudom, 18 000 forintot fizettem érte, és úgy voltam vele, hogy most már csak azért is érdekel, hogy mit kapok. Lassúnak tetű lassú, SSD-hez képest, HDD-hez képest amúgy nem rossz. De ezt majd megmutatom egy másik részben, vagy nem tudom, külön kiadásban. Nagyon vicces. Benne van a tesztgépben. Tényleg 2 terás. Ennyi pénzért. Jó, lassú, de lehet rajta tárolni dolgokat. Nem tudom, hogy mit tárolnék rajta. Fontos adatot soha. De egy poénnak jó. Valahogy szétszedem a laptopot közben. Hát, öcsém, ez a billentyűzet, ez még szerintem gyári behelyezéssel volt. Nagyon-nagyon nehezen akarta megadni magát. De igen, ahogy az látszik is, ez a jó elrendezésű lap, amire szükségünk volt. Hát nem hiszem, hogy ennyire szétszedték volna már ezt a lapot. Szuper. Amint az látszik, darabokban teljesen kitörtek a hűha, még a kábel is épp hogy. Ja, hát ez már fél lábbal a sírban. Nem baj. Megmentjük szépen.
Teljesen disintegrált már a kis szivacs, de még nagyjából egyben van. Azt hiszem, hogy a lapot csak egyetlen egy csavart tartja. Ja. Nem. A ragasztó. Meghozzá itt. Ups. Nem fel, hanem ő. Úgyhogy, hát aztán tényleg még gyárilag volt összerakva. Még a tápkábel. És kint is van. Na. Mivel tudjuk, hogy ő működik, őtőle megszabadulunk. Alkatrésznek tökéletes. Szóval, ha kicserélem a zsanérokat, ez a kijelző még tökéletesen jól használható. Ugye, és a másik lap, hát rövid a kábel, megint csak. Na mindegy, valamire még biztos, hogy jó lesz. Egy gyors kis előtte, aztán majd utána shot. Most egyelőre őt még nem szedem le, hanem azt majd egyszerre pucoljuk. Na, kész is. Szép tiszta. Úgyhogy megcsináljuk a hűtést. Mit használok a lapra? Sima. Még kint Angliában fontos boltba vettem Tommy Walsh-féle ecset, azt hiszem, hogy lakkecset. Meg Lidlbe vettem 3-4 ezer forintért légfúvó. Porszívó is egybe, de nem tudom, mire kéne ilyen pici porszívó. Viszont USB-C-vel tölthető, és elég erős. Úgyhogy nem kell lemennem folyamat a garázsba a kompresszorhoz. Ami elég kényelmes. Hűha. Itt történtek dolgok. Mondjuk összehasonlítva a másikkal, az se volt kutya. De ez rendesen szétfolyt. Elég gettó megoldás, de nem nagyon akarom, hogy ez a régi rászáradt paszta így, ahogy itt is, oda ragadjon valahova. Nagy részét lekaparom, és csak utána kezdünk alkohollal dolgozni rajta, hogy legalább a száraz, már összeállt paszta egy kicsikét egyszerűbben lejön, mint hogy újra szétkenjük az egészet. Na most a G580-on volt az a nagyon fura jelenség, hogy ha túl volt pasztázva a videokártya, és így ennek a laminálásnak, hát még nem ez a laminálás, hanem ami alatta van. Szóval, hogyha a laminálás és a ragasztó közé túl sok paszta került, akkor bekapcsoláskor nem érzékelte a videokártyát. És én ezt egy párszor beszívtam. Úgyhogy bármennyire is rossz, bármennyire is kárt lehet tenni benne, ezt le kell szednünk, és ezt a régi pasztát innen el kell távolítanunk. Ugyanis, ugye itt van alatta, ezt lehet látni,
Ez itt elég tetemes adag, és ezt el kell tüntetnünk. Azért, ja. Befolyathatod alá az ipát, de csak még jobban szétkened. Szépen megpucoljuk. Nem kell túlzásokba esni, és megvárjuk, amíg megszárad az ipa, és utána vissza tudjuk rakni azt a ragasztót is rá, anélkül, hogy túl nagy kárt tennünk benne. Ha nem ragad vissza rá teljesen, az se baj, ugye majd hol van? Az. Ugye majd szépen ő visszafogja rá. És még őt is le kell pucolni, úristen. Na, ezen aztán van cucc. Azt a... Hűha. Vastagon. Szerintem ebben körülbelül 2 laptopot is meg lehetne pasztázni, amennyi cucc benne van. Na mindegy. És még alkohollal is átmegyünk rajta, aztán igazából mehet is vissza egybe. Mondjuk ahogy elnézem, és hogyha jól emlékszem, ugye itt vannak ilyen kis bevágások, jelzések. Ugye nem tudom magyarul, hogyan hívjam. Hővezető... Hát a tököm tudja. Ugye ezek a heatpipe-ok, ezek a hővezető csövek, amik részből vannak. De hogy ő maguk, hogy hívjam. Mindegy, tehát itt vannak ezek a jelölések, úgyhogy elméletileg a lapokon ugye kéne, hogy legyen hővezető lapka is. Na most ugye ezeken egyértelműen látszik, hogy nincs. Úgyhogy ezt is majd pótoljuk, hogy azért a hővezetése jó legyen magának a hűtőnek. És hogy miért nem tudom magyarul ezeket a dolgokat? Szimplán nem magyarul tanultam őket. Nagyon sok évig kinnéltem külföldön, és ott is kezdtem a szakmát, és nagyon sok mindent a mai napig nem tudok megmondani magyarul, ami gépalkatrész, vagy szoftverbeállítás, vagy bármi. Úgyhogy nem felvágás, meg nagyzalás, egyszerűen lövésem sincs, hogy bizonyos dolgokat hogyan mondanak magyarul. Külföldön éltem, ott tanultam a szakmát, ott töltöttem az első 6-7 évemet a szakmában, úgyhogy innen jön ez az egész, úgyhogy senki ne értse félre. Vagy hát értsétek félre, tök mindegy. Minimális kis info. De rakjuk össze a laptopot. Na most ugye az előbb mutattam, hogy hol vannak ezek a jelölések. Ugye elméletileg a memória lapkákon kéne, hogy legyen maga a hővezető lap. Most, hogyha le van rendesen szorítva, érintkezik vele, de szerintem ez nem optimális. Úgyhogy a lehető legvékonyabb hővezető lapkából teszünk alá, mert ahogy az hallható is, hogy hiába, hogyha odafogom 2 ujjal, ahol a csavarok lennének, még úgy is van egy kis mozgás benne. Úgyhogy szeretném, hogyha ez rendesen érintkezne mindenhol. Most ugye, amint említettem, hogy legvékonyabb, hővezető lapkákból is van különböző vastagság. És szerintem a 0 feles elég lesz. Ugye ha, most nem tudom mennyire vagytok képbe ezekkel, szóval a videokártyáknál van ez a
az a szuper jelenség, hogyha túlságosan vastag hővezetőlapot használsz, és nem lesz jó az érintkezése a hűtőnek, magának a hűtőborda? Esküszöm, nem tudom, hogy hívják ezt a részt. Nem lesz jó az érintkezés, és rövidre zár, nem kapcsol be, túl melegszik. Szerintem a Csapiteknek is volt hasonló videója, ahol kicserélték a lapkákat, és konkrétan nem akart működni rendesen a videokártya. De biztos, hogy benne nulla feles ide elég lesz erre a 4 kis memória modulra. Ugye, le is van jelölve. Tehát csak ide teszünk egy-egyet. Semmi extra. Oda szoktam mérni. Most akkor ebből kijön, szerintem mind a 4 darab. Úgyhogy szépen le is vágjuk. Szerintem pont a G580-ra, amit eladtam, arra vágtam legutoljára hővezetőlapokat. Úgyhogy azért van ugyanez a vastagság. Most jön az a rész, hogy leszedjük ugye a hővezetőlapoknak a tetejéről ezt a kék fóliát. Mondom, a fóliát szedjük le, nem a hővezető lapkát. Egyből jött volna fel az is. Na, csak sikerült. Most mehet is fel rá szépen a hűtés. És aki már szeret hasonlót, az ugye tudhatja, hogy fel vannak számozva a csavarok általában az ilyen leszorításoknál, hogy kövesd ezt a sorrendet. Ez általában azért van, hogy nehogy túlhúz az egyik oldalát magának a hűtésnek, és egyenletlen módon érintkezzen itt a felületekkel. Nem szoktam minden esetben ezt követni. Common sense, nem tudom magyarul, hogy mondjam, ez magától értetődik? Hogy hogyan kéne lefogatni. Meg amúgy sokszor nem is pontos. Aminél tudom, hogy nagyon fontos, az bicikli szerelésnél, és azt ott elég rendesen be is szoktam tartani. Sok-sok évig BMX-eztem, a saját biciklimet csukott szemmel össze tudom rakni. Amikor a stucniba húzod be a kormányt, ott azért érdemes betartani, hogy X-ben húzod, mint a processzorhűtőnél. X alakban kell húzni a csavarokat, szépen egyenletesen, egyiket sem túlhúzni, mindig nagyjából ugyanannyit, hogy szépen befogja egyenesen a kormányt, és ne legyen esélye eltorzulni, elmozdulni. Na most egész jól érintkeznénk, de minimálisan még kell egyenlíteni. Úgyhogy ezt itt még egy kicsikét meghajlítjuk. De itt tök jók vagyunk, nem tudom mennyire lehet látni kamerán. Itt az érintkezik. Ez viszont szerintem egy kicsikét el van deformálva, úgyhogy egy kicsikét meghajlítom. És így jó is lesz. Szépen le lesz fogatva most már. Na, úgyhogy vissza is rakjuk. Szóval rajta van rendesen. Itt sincs mozgás, nagyon minimális. És itt is rajta vagyunk. Úgyhogy egész jó lett. Bárkinek lennének fenntartásai, még mielőtt elmondanám az elment,
ez a gép is, mint ahogy minden egyes gép, amit eddig csináltam, vagy eladtam, vagy foglalkoztam vele, mindegyiket stressztesztelem eléggé, elég erősen, húzamosabb ideig, úgyhogy senki ne aggódjon. Amint látom, hogy bármennyire is melegszik valamelyik gép, vagy éppen nem úgy működik, ahogy kéne, mindenféleképpen újra szét fogom szedni. Volt már rá példa, nem is egyszer, volt olyan gép, amit 3-szor is szét kellett szednem, de ez része a munkának. Úgyhogy rakjuk is bele az alaplapot a gépbe, és teszteljük le. Azért ilyenkor egy kicsit örülök, hogy van egy pár alkatrészünk, ugyanis miközben raktam be az alaplapot, hogy teszteljünk, a DVD meghajtónak a SATA csatlakozójáról lejött ez a kék valami. Na most ezek azért vannak rajta, hogy amikor nem leszorítós módszerrel fogatják oda ezeket a szalagkábeleket, akkor ez a merev kék műanyag darabka feszíti be tulajdonképpen a helyére a kábelt. Na most, hogyha ez lejön, és nem egyszerre csúszhatod be, nem lesz kontakt. Ezt visszaragasztani az én tapasztalataim alapján egyrészt nagyon nehéz, másrészt szinte lehetetlen. Úgyhogy inkább fogom és kicserélem az egészet, ugyanis van belőle pár darabom. Volt másik ilyen hasonló történés, az szerintem pont a G580-nak a bekapcsoló gombjánál volt. Hát nem az egyik legbüszkébb pillanataim egyike, de azt nagyjából visszaragasztottam. Működött utána, de nem egy életbiztosítás. Na most ezek még 10-20 éves alkatrészek lassan, úgyhogy szerintem nagyjából várható, hogy idővel megadják magukat. Annyira nem meglepő, hogy itt a ragasztás elenged. Sőt, talán a Packard Bell-nél volt még hasonló, az egyik ugyanilyen hasonló csatlakozóval. Macerás. Most erre csak annyira rakom össze, hogy tesztelünk. Hol van a nézőnknek a HDD-je, vagy SSD-je? Itt van. És tudom, hogy a Lenovo-k nagyon-nagyon allergiásak arra, hogyha bemered őket kapcsolni a Wi-Fi modul nélkül. Úgyhogy ezt is szépen visszarakjuk. Nem baj, mindent is megoldunk. Csodálkoztam, mondom, miért nem égnek megint a ledek? Mondom, basszus, megint zárlatos lett az alaplap, miközben raktam össze. Aztán rájöttem, hogy kihagytuk a click modult, ami rajta van a 3 LED. Úgyhogy egy kicsit visszabontjuk a lapot. Én kis naív, azt hittem, hogy mindent visszaraktam, ami kell a teszteléshez. Hát, az ilyen. És ez extrán jó dolog ezekkel a szalagkábelekkel. Bármelyik pillanatban megadhatja valamelyik magát. Mikor flashbackjeim vannak a PSP-vel. De jó hír. Ja, itt van. Pont a mai nap jött meg AliExpressről. Rendeltem egy pár csatlakozót, úgyhogy végre talán következő részben vissza is térhetünk a PSP javításra. Remélhetőleg azt is megoldjuk.
Na, ég a LED. Szerintem az akkumulátor kuka, és a G580 szeret olyat csinálni, hogy bekapcsol, kiírja, hogy az akkumulátor le fog merülni, aztán egyszer csak kikapcsol. Megnézzük, hogy a másik akku milyen. Ez is csak villog, ez is kuka. Nem baj. Van egy pár akkumulátorom. Na de nem is válogatunk. Amikor eladtam a G580-at, őt előre leteszteltem, és tudom, hogy ő bír 2 órát. Akkor az összes akkumulátort stresszteszteltem, és szerintem ő szerintem tölt is. És talán most már lemerem venni a privacy screen-t. Ugye kicsit lassan butolunk, hiába SSD és normális RAM van benne. Ugye így, hogy teljesen áramtalanítva volt, a fast boot ilyenkor nem üzemel. De minden esetre be fogunk kapcsolni. Ja, meg hát szerintem egy kicsit meg van zavarodva, mert ha jól sejtem, eddig egy teljesen másik processzor volt benne. Ja, igen. Hát egy Pentium volt benne, és ugye most egy i3 van. Szerintem egy kicsikét Windowsnak is optimalizálnia kell. Ez egy darabig el fog tartani, bekapcsol, akkor mutatom tovább. Na most nem nagyon tudom olyan de nagyon szépen videózni. Van egy felhasználó név a képen, van egy PIN túllépés, ami nem én voltam, úgyhogy ebben nem lépünk be, őt hagyjuk ahogy van, úgyhogy teszek rá egy másik telepítést, és szépen tesztelünk azzal. Természetesen ez az SSD-hez nem nyúlok hozzá, ezt hagyjuk úgy, ahogy van. Na, közben bent is vagyunk Windowsban, látszódik a proci, látszódik a RAM, és látja az integrált videokártyát is, meg persze a DGPU-t is. És elég fura, mert ez egy nagyon-nagyon specifikus driver kell, én ezzel nagyon sokat szívtam. Úgyhogy elkezdek stressztesztelni, és megnézzük, hogy ténylegesen bírja. No, most így miközben már fut a HV infóban. Az érzékelőket nézem, mi mennyire hűt. Ugye ez nyitott házzal van, úgyhogy ezek az értékek majd szépen beállnak. Most egyre amúgy nem túl rossz. Nem tudom, mennyire lehet látni. Kicsiket fluktuál, most annyi, hogy ugye első bekapcsolás után vagyunk, úgyhogy még dolgozik. Ezt azért így hagyom egy pár órát, hogy biztosan menjünk. Viszont ugye ígértem sorsolást, és most még egy kicsi infóba belemegyünk. A sorsolást mutatom a képernyőn közben. Nekem lövésem sincs, hogy ki fog nyerni, ugyanis ugye magát a videót ezt bőven előre veszem föl. A képernyőn látható név, ugye gratulálok a nyertesnek, annyit kérek, hogy írok kommentben az előző videó alatt neked választ, és majd kérlek, hogy küldj egy e-mailt nekem a phantomcrew@gmail.com címre, miután láttad a kommentemet, és megbeszéljük a részleteket, eljuttatom hozzád a laptopot, gratulálok, remélem, hogy jó hasznát veszed majd. Továbbá, hogy mivel is folytatjuk. Ja, mutattam, hogy megjöttek a PSP-hez a csatlakozók. Lehetséges, hogy ezzel folytatjuk, ezt lehetséges, hogy kamerán kívül csinálom meg, még nem tudom. Ha megírjátok nekem kommentbe, hogy szeretnétek látni megint a PSP javítást, ez most igazából forrasztás lesz nagy részt, akkor természetesen folytathatom azzal, viszont amivel még készültem, ezt egy kicsikét elrakjuk arrébb.
Nem mondom, hogy egy-két napja, de egy-két hónapja, egy-két hete. Mit rejt a csomagolás? Próbálom mutatni valahogy. Vettem 4 darab ugyanolyan MacBook Pro-t, ami nem működik, és most ki kéne teljesen csomagolnom, kurva nehéz. Pillanat, az egyiket legalább kiszedem. Tehát annyira régen vettem, és annyira nem is foglalkoztam vele, hogy ezeket én még ki sem bontottam. Most először kamerán, nézzem meg őket. Jó, tehát mi lenne a videónak a lényege? Hogy megnézni, hogy 4 darab MacBookból hányat tudok megjavítani, vagy hány működőt tudunk kihozni. És ugye ez azért pláne, mert az összes ugyanaz a modell, ugyanaz az évjárat, úgyhogy adott, hogy legalább egy működőt ki tudjunk hozni belőle. Meg hát ugye vannak alkatrészeim is. Aztán pedig, ha tényleg használható és működő állapotba kerül, akkor el fogom ezt is ajándékozni. Valaki biztos majd használt veszi. Úgyhogy, ja, még a néző laptopot ugye tesztelem. Szépen letisztítom, összerakom, és a videó végére megmutatom, hogy milyen lett. Na, szóval össze is raktuk a laptopot, teljesen jól működik, lepucoltuk. És vissza is adhatjuk a nézőnek. Több órát is teszteltem is, ugye tegnap, ez most már tegnap kezdtük el, teljesen jól hűt a laptop, jól működik, a billentyűzetet is lepucoltam, tehát valójában egy nagyon jó állapotban lévő kis laptop lett belőle, remélhetőleg jó hasznát fogják venni. Szóval köszönöm nektek újra, hogy itt voltatok velem ebben a részben is. Továbbá külön köszönöm a csatornatagoknak, ugye, akik előfizettek. Most azt hiszem, hogy 5-en vagyunk jelenleg. Ki is került egy kisebb videó csak csatornatagoknak. Nem lesz külön csatornatagoknak rendes ilyen Cursed Saga rész, hanem inkább ilyen kis betekintések, apróbb szerelések, ilyesmit kell elképzelni, tehát nem marad ki senki semmiből, hogyha nem fizet elő, nem iratkozik fel így külön. Egyáltalán nem erről szól az egész, itt csak egy kis plusz azoknak, akik előfizettek. Továbbá, ahogy azt mondtam az előbb is, köszönöm, hogy ebben a részben is velem voltatok. Köszönöm, hogy mindenki, aki jelentkezett a nyereményjátékra, itt volt. Természetesen lesz még sorsolás a csatornán, ezt mindig tervezem. Aztán, amint azt mutattam, valószínűleg vagy a PSP-vel, vagy a Mac-ekkel folytatjuk, remélhetőleg minél hamarabb, és ebben a részben ennyi lenne. Most a következő rész előtt próbálok megint nem lebetegedni, úgyhogy remélhetőleg nem megint egy hónap múlva lesz új videó. Köszönöm, hogy velem voltatok a mai részben is, és találkozunk a következőben. Sziasztok!